slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta. Szép jó reggelt, sziasztok! Kint vagyunk a Busani vonatállomáson, indulunk Szöulba, és nem csak Japánban vannak szupervonatok, hanem bizony Dél-Koreában is. Japánban ugye a Shinkansen van, itt pedig a Korea Train Express, azaz a KTX, TTX. Ezzel fogunk most elmenni Szöulba, nagyjából 2,5 órás az út, maximum 300-zal repeszt egyébként ez is, és bizony itt sem jellemző a késés. Nulla perc. Nem tudom, látjátok-e? Ezek is halálpontos vonatok. A különbség csupán annyi a Shinkansen és a KTX között, hogy míg a Shinkansen a 60-as évek végén indult a vonalhálózat, addig a KTX aránylag új. 2004-ben adták át az első vonalat Busan és Szöul között, de folyamatosan fejlesztik, építik, úgyhogy hamarosan az egész országot befedi a hálózat. Not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. Aki látta a tavasszal készült szöuli videónkat, az emlékezhet rá, hogy akkor felmentünk a Namsan hegyre, illetve megnéztük a hegyen a En-Sao tornyot. Akkor nappal volt, és gyalog mentünk föl, busszal jöttünk le, viszont most kéblukárral, felvonóval megyünk fel a hegyre, és ráadásul éjszaka, úgyhogy meg tudjuk nézni Szöul éjszakai fényeit. Mert itt a háttérben szerintem látszik is, most indult el a felvonó, úgyhogy megnézzük a Namsan hegyet éjszaka. Azt félretéve, hogy összepréseltek vagy 50 embert ebbe a kapszulába, maga a kilátás az bámulatos, lenézve a felvonóról. Ott arra is, azt oda jó. Közben a csajok próbálják megkeresni azt a lakatot, amit nagyjából 3 hónapja tettünk fel ide a több millió lakat közé, de hát szerintem ez így esélytelen lesz. A helyzet nem változott, továbbra is több millió lakat, és egyre csak növekszik a számuk. Nem fogod megtalálni szerintem. Már raktak is rá azóta. És az én véleményem az, hogyha elmentek egy ilyen kilátóba, vagy egy magas toronyházba, vagy körbenézzetek föntről, akkor célszerűbb a sötétedés utáni órákat választani, esti éjszakait, mert szerintem ilyenkor adja ki igazán a városa látnivalót ezekkel a brutál fényekkel, és tényleg tuti, ezt nézzétek. A nappal is csuda kilátás volt innen a múltkor, de most...
Elképesztő az éjszakai Szöul. És javaslom ezt a felvonót használni. Az elmúlt alkalommal nagyon megizzadtunk, talán másfél órán keresztül gyalogoltunk fel itt a hegyen. Így nagyjából 10 perc alatt itt voltunk, szóval keresétek meg ezt a felvonót. És nagyon parádés most a háttér, de a torony is most adja ki igazán ezekkel a fényekkel az igazi mi voltát. Elképesztően gyönyörű ezzel a megvilágítással. Nappal azért olyan semmit mondó volt, de így azért, ja. Szóval este gyertek. És amíg Jejun hiányoltam a turistákat, itt azért Szöulban ez teljesen más világ. Egymást tapossák a külföldiek. Képzeljétek, még magyarokkal is találkoztunk. Innen is üdvözlöm azt a debreceni családot. Ha magukra ismernek, akkor sziasztok! A minik pedig azóta lázasan keresik a lakatunkat. Tappancs, találtál valamit? Hát ez tű a szénakazalban. Ezt nem fogjátok megtalálni. Magáról a hegyről, illetve a toronyról minden információt elmondtam a múltkori videóban, úgyhogy akit érdekel, az nézze meg az előző szeulos videókat. És még visszajöttünk ide a park szélére, mert ezzel a látványon nem lehet betelni. Azt gondolom, hogy ez kötelező program látnivaló, úgyhogy ezt ne hagyjátok ki, ha Szöulba jártok. Tehát Namsan hegy, Seoul torony. És őszinte vagyok, már csak pár napunk van itt Dél-Koreában, de nagyon nehéz szívvel fogjuk itt hagyni. És biztos, hogy nem utoljára voltunk itt. Szerintem ez egy ilyen örök kedvenc lesz. Japán mellett biztos, hogy ez a top. Top 1, top 2. Nem tudom, Japán is nagyon jó volt. Megosztott első hely. Belefutottunk egy tüntetésbe, éppen a miniszterelnök ellen tüntetnek. Úgy látszik, hogy azért itt is népszerű a lopás politikusi körökben. Táblákon az látszik, hogy fake president, illetve hogy szüntessék meg a lopást. A tüntetésre még visszatérve, azért itt decemberben elég puskaporos volt a hangulat. Nem tudom, ki mennyire nézte a híreket. A miniszterelnök, illetve a felesége korrupciós botrányai miatt. És még katonai szükségállapotot is vezettek be. Úgyhogy itt sem fenékig tej fel az élet. Jó reggelt, sziasztok! Itt Szöul még ébredezik, kora reggel van, mi viszont elindulunk. Korai utazásunk, de talán életünk egyik legérdekesebb utazására. Megnézzük a demilitarizált övezetet, az észak-koreai határt.
határ Szöultól nagyjából 50 kilométerre van, tehát 1 órás buszút. Most várjuk a túravezetőnket, aztán indulás. Még 2 fontos információ ehhez a túrához. Csak szervezetten tudtok eljutni a határa, tehát egyénileg nem fognak beengedni, illetve az útlevél, fontos az útlevél, a koreai hadsereg ellenőrizni fogja, és csak útlevél mehettek be ebbe a zónába. Szóval most egy kis buszút, aztán találkozunk a határnál. Ennek a túrának az első állomása a Majangho, ahol koreaiul tavat jelent, szóval a Majangtónál vagyunk, és megnézzük Korea leghosszabb függőhídját. Erre a részre egyébként még be lehet jönni útlevél nélkül, egyénileg szervezve is, szóval ide eljöttek kirándulni Szöulból. Nagyjából 40 perces volt az út, bár elég kanyargós hegyi ösvényeken vezet, de megnézzük, hogy megéri-e. Szóval ez a Majang függőhíd, ami 220 méter hosszú, és mint említettem, Korea leghosszabb függőhídja. És elég érdekesen inog az egész. Persze függőhíd. Valaki elesett itt a hátam mögött, megcsúszott. Nagyon szép ez a tó, és a környezet is. Talán ősszel lehet ez itt a legszebb, amikor színesek ezek a fák itt szembe. Biztos, hogy nagyon tuti itt a kilátás, de hát így is szép. Alattunk pedig a Majang-tó. Az idő sajnos nagyon elromlott pont erre a napra, amikor ezt a kirándulást tesszük. Szemerkél az eső. Az elmúlt 2 hétben nagyon nagy szerencsénk volt. Egy nap kivételével végig jó időnk volt, de ahogy a túravezetőnk is mondta, a nyári időszak a legrosszabb itt a kirándulásra. Nagyon meleg van, esős, ráadásul magas a páratartalom, szóval ő azt javasolja, hogy tavasszal és ősszel gyertek el ide. Ezt nézzétek, mekkora halag vannak a tóban. Talán látszik. Van itt köztük ilyen rázésen 10-15 kilós is. Víz nagyon tiszta, ezért szépen látszanak is. Wow! És talán szerencsénk lesz az időjárással, az eső megállt, és ott a felhők között kezd kibújni a nap, szóval remélem a folytatásban szép idő lesz. Már csak azért is, mert a DMZ-ből elvileg át lehet nézni az észak-koreai részre is távcsővel, szóval ha valamit látni akarunk, akkor jó lenne, hogyha tiszta idő lenne. Na de majd oda jutunk. Egyelőre még itt vagyunk a tópartján, ami nagyon szép, úgyhogy ha foglaltok ilyen DMZ-s túrát, akkor olyat foglaljatok, amiben van ez a Majangho hidas, tavas túrarész is. Szerintem, ha már egyszer eljöttök ide, akkor ne csak a DMZ-t nézzétek meg, hanem a környéket is. Megérkeztünk a túra második állomására, ami közvetlen a DMZ mellett van, ez pedig az Imjingak Park, amely 1972-ben épült, abban a reményben, hogy egy napon az újraegyesítés lehetségessé válik. Szóval most körbenézünk itt, megnézzük, amit meg lehet, aztán elvileg megyünk tovább az övezetbe. Szóval, még annyit, itt még mindig nem kell útlevél, illetve nincs ellenőrzés, tehát ide még mindig be lehet jönni, akár egyénileg is. Ez a gőzmozdony Észak- és Dél-Korea megosztottságának tragikus történetét jelképezi. Miután a koreai háború alatt bombázás és kisiklás után itt hagytak a DMZ-ben, és azért látszik, hogy eléggé megviselt, konkrétan szarrával lőve. És a kiírás szerint egészen pontosan 1020 golyónyom látható ezen a gőzmozdonyon, szóval tényleg megsorozták. Ez pedig a
Szabadsághíd, amely azért kapta a szabadság nevet, mivel 1953-ban, a koreai háború végén ezen a hídon történtek a fogolycserék, és több mint 13 000 dél-koreai jött vissza ezen a hídon, és kapta vissza szabadságát. És ott a háttérben már a híd után látszik a hatalmas magas kerítés. Amíg egy normális apa Disneylandbe vagy Gardalandba viszi a gyerekeit, addig egy igazán gondos és szerető családapa a demilitarizált övezetbe hozza őket. Szóval néhány szó a DMZ-ről, hogy mi is ez. Ez a világ leghíresebb és legjobban militarizált határvonala. Ez választja ketté Észak- és Dél-Koreát 250 kilométeren keresztül, 4 kilométer szélességben. Mindkét ország 2-2 kilométert ad ebbe a határsávba. De mi is az a DMZ, hogy alakult ki ez az egész helyzet? Ehhez vissza kell mennünk egészen 1910-ig, amikor a japán birodalom annektálta a koreai császárságot, és konkrétan rabszolgasorba taszította a koreai népet. A második világháború idején a koreai férfiakat besorozták a japán birodalmi hadseregbe, illetve kényszermunkatáborokba vitték őket, és nők 10 000-eit hurcoltak át Japánba, hogy bordélyházakban szórakoztassák a japán úriembereket. De ugye 1945-ben, augusztusában Japán kapott 2 atombombát és letette a fegyvert, így a háború véget ért, és az Egyesült Államok, valamint a Japánnak utolsó pillanatban hadat üzenő Szovjetunió megállapodtak abban, hogy felszabadítják a koreai félszigetet, és elosztják egymás között, így a 38. szélességi kört jelölték meg demarkációs vonalnak. Az északi részt a Szovjetunió felügyelte, a délit pedig az Egyesült Államok. Az amerikai zónában a jobboldali Lee Hsien-man lett az elnök, az északi zónában pedig a háborúkban tapasztalt mandzsúriai partizánvezér Kim Il-sen. És a név ismerős lehet, ő a jelenlegi nagyvezér nagyapja. Egyébként a hatalom 70 éve öröklődik a Kim családban. Ugye Kim Il-sen volt az első vezér 1944-es haláláig, utána lett Kim Jong-il, ő 2011-ig követte édesapja hagyományait, most pedig ugye Kim Jong-un van hatalmon 2011 óta, ő a mindenható úr Észak-Koreában. És a második világháború után az Egyesült Államok elkezdte kivonni csapatait a távol-keleti területekről, és 1949-re konkrétan ki is vonultak Dél-Koreából, magára hagyva a dél-koreai hadsereget, és Kim Il-sen már 1945 óta fűzte Sztálin agyát, hogy támadják meg Dél-Koreát, azonban Sztálin nem akart újat húzni az amerikaiakkal, illetve azt mondta, hogy akkor támogatja Kim Il-sent, hogyha maga mellé tudja állítani Mao Zedongot, a kínai vezért is, és erre 1950-ben került sor, amikor Kim Il-sen azt mondta Mao Zedongnak, hogy a dél-koreaiak támadásra készülnek, szóval megkapta az engedélyt a támadásra, és 1950. júniusában megkezdődött az északi invázió, lerohanták Dél-Koreát. És néhány érdekes adat ehhez a háborúhoz. Az észak-koreai hadsereg körülbelül 200 000 fővel rendelkezett, és a szovjetek bár konkrétan nem vettek részt a háborúban, de felfegyverezték az északi hadsereget. Rengeteg páncélost, illetve fegyvert adtak nekik, míg a dél-koreai nagyjából 100 000-es létszámú hadsereg egy tapasztalatlan, képzetlen fiatalokból álló hadsereg volt. Szóval az északiak sikere borítékolható volt. 1950. június 25-én megindult a támadás, és mindössze 3 nap alatt elfoglalták Szöult, majd újabb 2 hónap alatt visszaszorították a délieket a Busani híd főálláshoz, le egészen az ország délkeleti részére. Szóval úgy nézett ki, hogy ez eldőlt. Azonban ekkor Truman elnök, az Egyesült Államok elnöke úgy gondolta, hogy nehogy már a kommunisták átvegyék a hatalmat a keleten, még vérszemet kapnak.
Szóval az ENSZ haderő Inchonnál partra szállt, amely haderőnek egyébként 90%-át az Egyesült Államok adta, a maradék 10%-át pedig több tucat nyugati ország, és rövid idő alatt visszaszorították az északiakat. Először elfoglalták Pjenjant, majd egészen fölnyomták őket a kínai határig. Na de ekkor Mao Zedong gondolta úgy, hogy nehogy már a kapitalisták vérszemet kapjanak, úgyhogy gyorsan átdobott 1,3 millió kínai katonát a határon, és szépen visszaszorította az ENSZ haderőt, és egészen az eredeti határ közeléig, majd ott egy állóháború alakult ki az évek alatt, tilitoliztak 1-2 évig, majd amikor már több százezer ember meghalt, akkor látták, hogy ez bizony patthelyzet, egyikőjük se fog előbbre jutni, ezért fegyverszünetet kötöttek, és megalapították az eredeti határvonal mentén a DMZ-t, ezt a demilitarizált zónát, amely, mint mondtam, 250 km hosszú és 4 km széles, és egyébként ez az egyetlen szárazföldi határa Dél-Koreának, szóval aki autóval tervezett elindulni Dél-Koreába, az ne tegye, mert nem fog tudni eljönni. Tehát 72 éve itt van ez a DMZ, és a világ legjobban őrzött határvonala, átszökni rajta szinte lehetetlen, bár volt, aki megpróbálta, és volt, akinek sikerült is egyébként. 1978-ban egy szovjet úriember az északi oldalról próbált átjönni délre, és bár a mutatványa sikerült, de közben meghalt egy északi, illetve 3 dél-koreai katona a tűzharcban, szóval annyira mégsem mondhatjuk sikeresnek ezt a disszidálást, azon kívül, hogy ő neki sikerült mondjuk. És bár ez a koreai háború észak és dél háborújának tűnhet, azért ez valójában már a nyugat és a kelet háborúja volt, a hidegháború első fegyveres összecsapása. Hát, srácok, az van, nem tudom, hogy mit képzeltem, vagy mit gondoltam. Az egész DMZ területén tilos a fényképezőgép, illetve a kamera használata, sőt, még a telefont is le kell rakni. Olyan kapuk vannak, mint a repülőtéren, ilyen biztonságkapu, úgyhogy igazából a kamera is és a telefon is ment a szekrénybe. A lényeg, bejutottunk a DMZ-be. Nagyon brutál határellenőrzés van, végig gépfegyveres őrök, tankok, gépágyuk, szóval tényleg nagyon komolyan veszik. És a buszunkkal egy ilyen szűk kis úton jöttünk, mind a két oldalon aknamező, tehát nagyon nem éri megugrálni. És egyébként meg tudtuk nézni a Dora kilátót, ahonnan tök jó kilátás nyílott az észak-koreai részre. Láttuk a fékfalut, az a kamufalójuk, ami csak dísznek van igazából a másik oldalon, illetve láttuk a világ legmagasabb zászlótartóját, rajta az észak-koreai zászlóval, ami egyébként egy zászlóháborúnak az eredménye. Eredetileg volt egy alacsonyabb zászlótartójuk Észak-Koreának, a déliek építettek egy magasabbat, erre ráadásként az északiak fölhúztak egy 160 méteres zászlórudat, szóval jelenleg ők tartják a zászlórudban a világcsúcsot. És közben az a jó hír érkezett a Guide-unktól, hogy mégis le lehet menni a 3-as számú beszivárgó alagútba, szóval lementünk ebbe az alagútba, ami tényleg megdöbbentő. Egy 45 fokos, 350 méteres alagúton mész le addig a pontig, amit kiástak az északiak, hogy átszivárogjanak a déliekhez, és onnan folytatódik egy több kilométeres alagútrendszer, ami nagyjából, nem hazudok, ilyen 160 cm magas, szóval sisakot kell viselni, és hát én majdnem 190 cm vagyok, szóval nagyjából törpejárásban tudtam végigmenni, nagyon fárasztó volt, egy 500 métert lehet egyébként elmenni az alagútba Észak-Korea felé, aztán ott meg kell fordulni, de nagyon jó testedzés. Klausztrofóbiásoknak nem ajánlom, illetve szívbetegeknek sem, nagyon nyomasztó, és végig csöpög a nyakadba pára, illetve a víz. De hogy mi is ez a beszivárgó alagút, a 70-es években
találták meg véletlenül a déliek, egészen pontosan 4-et. Az északiak több mint valószínű, hogy ezen keresztül akartak inváziót indítani, bár azt állították az északiak, hogy ők csak szenet bányáztak, szóval ez nagyon hihető történet, de az északiak ezt mondják. Azóta pedig a déliek turista látványosságot csináltak itt a DMZ-n belül ebből az alagútból. Azt hiszem mind a 4 látogatható, de itt ezen a határszakaszon a 3-as számú alagút. Ezt tudjátok megnézni. És ugye az egész túráról nyilván nem tudtam forgatni, és nagyon sajnálom. Nem így terveztem. Sok ötletem volt itt előzetesen, hogy megnéztem, hogy mit tudunk itt megnézni, de hát ez van. Ettől függetlenül, hogyha Szöulba jártok, egy ilyen túrára mindenképpen fizessetek be. Mi a Klookon foglaltuk ezt a túrát, és tök jó fej a túravezetőnk, egy fiatal srác, Denis. Talán $40 volt, azt hiszem, fejenként. Szóval abszolút megéri megnézni ezt a demilitarizált övezetet. Azt gondolom, hogy ez egy olyan övezet, ahova nagyon kevesen tudnak eljutni, úgyhogy ha Szöulban vagytok, akkor ide mindenképpen gyertek el, mert nagyon tuti túra. Annyi, hogy fényképezni, illetve videózni nem fogtok tudni, legalábbis a nagy részen. Egyedül itt ezen a helyen tudtam kamerázni, bár őszinte vagyok, lehet, hogy itt se szabad, talán nem lőnek le érte. És itt a háttérben látszik ez a kerítés, illetve hallatszik egy hang is, ami nem kabóca, hanem bizony az áram a kerítésben. Nem érdemes a kerítéshez közel menni, mert pórul jársz. Vagy aknára lépsz, vagy pedig megbasz az áram. És most már engedélyeznek ide turista utakat a déli részbe, korlátozott létszámmal, de azért azt tudni kell, hogy itt nagyon komoly incidensek történtek az elmúlt 70 évben. Volt olyan év, amikor 200 észak-koreai és 100 dél-koreai katona halt meg, plusz ugyanabban az évben 80 amerikai, szóval azért itt komoly tűzharcok szoktak kialakulni a felek között, és nagyon komoly viselkedési szabályok vannak, például a sapkát is le kellett vennem, még a sapka is tilos, és a guide-unk figyel is mindenre, úgyhogy mindent részletesen elmagyaráz, és illik betartani, amit mond, mert komoly következménye lehetnek. Ez igazából nem az a klasszikus városnézős, fényképezkedős, piálós túra, szóval vegyétek komolyan a szabályokat, mert komoly következményei vannak. Akár börtönbüntetés, jobb esetben csak pénzbírság talán, de nagyon komoly ez a kerítés itt a háttérben, ez a föláll a szőre hátamon ettől a hangtól, hogy megy benne az áram. Hát sajnos akkor ez a DMZ-s videó ennyi lett, még itt vagyunk egyébként a DMZ területén, a Unification Village-be, az Egyesülési faluba. Itt még van ilyen souvenir shop, illetve egy étterem, gyorsan megkajáltunk. Aztán úgy néz ki, hogy megyünk vissza akkor Szöulba. Sajnálom, hogy nem tudtam bemutatni ezt a DMZ-t, de hát ez van. Ja, még annyi, hogy tudjatok tervezni. A túra reggel 7 órakor indult a Myeongdong állomástól, és most délután 3 óra van, innen még nagyjából másfél órás az út vissza Szöulba, mire kikeveredünk itt a határellenőrzésen. Szóval ez egy egész napos program, így tervezzetek vele. De ne hagyjátok ki, mert nagyon jó, bár nem tudtam megmutatni. Ha Szöulban jártok, több Hanok Village-et is meg tudtok látogatni. Tudjátok, a Hanokok a hagyományos koreai épületek. Az elmúlt alkalommal megnéztük a Mukchon Hanok Village-et, több-kevesebb sikerrel. Most pedig eljöttünk az Ikseondong Hanok faluba. Ez a Hanok falu Szöul legrégebbi faluja, ilyen jellegű faluja. 119 Hanok épület található benne, és 2004-ben sajnos nagyon leromlott az állapota, 2004-re, úgyhogy eldöntött az önkormányzat, hogy lerombolják és egy 14 emeletes lakókomplexumot építenek ide, de aztán szerencsére meggondolták magukat, úgyhogy fölújították az egész Hanok falut, figyelve arra, hogy megőrizzék az eredeti utcaképet, és az épületeket fiatal vállalkozók vették bérben, és
cukrászdákat, kávézókat, éttermeket, illetve sörfőzdéket nyitottak. Egyben kikötötte az önkormányzat, hogy franchise, illetve nagyobb üzlet nem költözhet be ide. Szóval most itt fogunk körülnézni ebben a tuti kis Hanok faluban. ...2021-ben letarolta a Netflixet és megdöntött minden nézettségi mutatót egy dél-koreai sorozat, ez a sorozat pedig a Squid Game, amit magyarul Nyerd meg az életedre fordítottak. Szóval akkor minden rekordot megdöntött, és múlt héten kijött a harmadik évad is, amely 3 nap alatt 60 milliós nézettséget hozott, szóval újabb rekordokat döntögetett. Ebben a sorozatban nyomon követhetjük a 456-os játékos, azaz Gi-hun történetét, és a premier alkalmából Szöul hatalmas fesztivált rendezett a múlt héten, felvonulással, illetve a főszereplők részvételével, viszont azóta is kihagyták itt a főtéren, Gwanghwamun téren a Netflixes standot, illetve a játékokat, szóval ki lehet próbálni. Ez a játék pedig a piros lámpa, zöld lámpa. Amikor a baba néz, akkor meg kell állni, nem szabad megmozdulni. Amikor elfordítja a fejét, akkor lehet futni és át kell érni a másik oldalra. Nyilván itt kicsi a hely, úgyhogy szerintem egy fejfordítással át lehet érni. De megpróbáljuk. Sikerül-e? 술래가 무궁화 꽃이 피었습니다를 외치는 동안 전진할 수 있으며 이후에 움직임이 감지되면 탈락입니다. 그럼 시작합니다. 501
Hát ez még így is félelmetes, hogy a végén nem végeznek ki. Most ugye nem lehet menni. Most lehet. Sikerült! Ja, még nincs vége. Oké, átértünk. Most van vége. Na hát, ez a játék még így is nagyon para. Ezért benne van az emberben a filmből megismert sztori, szóval... De tök jó. Jó, hogy most vagyunk itt, és ki tudjuk próbálni ezeket a kis játékokat. Viszont az ugrókötél szerintem kimarad, mert előre regisztrálni kellett volna, szóval nem hiszem, hogy beengednek minket a sorba. Ez pedig az utolsó évadból megismert jump rope, az az ugrókötelezés. 2 percig kell ugráló kötelezniük a tagoknak, és aki belakad a kötél, az kiesik. Aki 2 percig állva marad, ő győztes. A filmben ugye nem egészen így volt ez a játék, de itt azért egyszerűsítettek. Ott ezek a nagy figurák tekerték a kötelet, és azon a vékony hídon kellett átmenniük a játékosoknak, amiről ha leestek, akkor egy szakadékba estek, szóval... Bátyja nem sokáig bírta. És közben figurázni is kell, nem elég csak simán ugrálni, úgyhogy forogni kell, vagy le kell googolni közben. Talán úgy nem olyan egyszerű. Aki esetleg nem látta a Squid Game-et, az mindenképpen pótolja, mert szerintem az egyik legjobb sorozat a Netflixen, sőt úgy általában. Szóval hajrá, daráljátok le mind a 3 évadot. Mi már megtettük az utolsót is, megnéztük itt Busanban, stílszerűen, úgyhogy nem árulom a végét, de jó lesz. Szöult a Han folyó szeli ketté, és a folyó partján nagyon sok parkot hoztak létre, úgynevezett Hangan parkot, ahol a helyi lakosok ki tudnak kapcsolódni, ki tudnak szakadni a városi nyüzsgésből, és tudnak egyet chillezni. Az egyik leghíresebb ilyen park a Banpo Hangan Park, ami arról híres, hogy itt van a világ leghosszabb szökőkútja, ráadásul egy hídon. Több mint 1100 méter hosszú, és napi 4-5 alkalommal látványos fényshow kíséretében tartanak előadásokat, show-kat, úgyhogy most eljöttünk ide, és megnézzük egy ilyen előadást, ami nagyjából 20 perces, és rengetegen kijöttek ide a Banpo parkba, láthatjátok, végülnek a lépcsőkön, és a háttérben pedig Szöul déli részének fényei. Nagyon jól néz ki.
Volt olyan nap itt a Szöulban, amikor napi 15-20 kilométert tettünk meg a városnézésünk során. Megnéztünk templomokat, látnivalókat, és bizony le a kalappal a gyerekek előtt, mert nagyon jól bírták a gyűrődést, zokszó nélkül. Viszont mielőtt még szó érné a ház elejét, hogy én csak háborús övezet közelébe viszem őket, ezért most elmegyünk a... Hova megyünk? Hova? Tehát elmegyünk a Lotte Worldbe. Egy nagyon szuper vidám parkba, és kipróbáljuk a játékokat. És ahogy Ázsia más országában, itt Dél-Koreában is ugyanaz a helyzet. Kint 30 fok van, magas páratartalom, izzadsz, rád ragad a póló, viszont az üzlethelyiségeket, illetve a metrókat nagyon hűtik, szóval tanácsos egy kardigán vagy egy pulcsi a tömegközlekedéshez. Legutóbb egyébként mi Szingapúrból tértünk haza tüdőgyulladással, talán pont ezért, aminek 2 hónapig ittük a levét, szóval figyeljetek rá! Yeah, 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 I told my girl, look, love ain't enough. Relationships suck and being single ain't tough. See, it's cute at the start, Instagram pictures and stuff, but infatuation tends to fade. Better believe she'll call your bluff, cause when it hits that point, she knows. You walk in, and out she goes, arguing over bullshit while you out with your bros. Love is a physical sport, so stay on your toes. Jealousy's a bad seed, but like a planet grows. No longer fully invested, you're pulling away and it shows. It all fades to black like a dying rose. While you recording all day, shit, that's the life I chose. In the same room, but you're still miles away. Üdv mindenkinek, itt vagyunk már a Szöuli Lotte Worldbe, és egy tipp, ha a helyszínen vettük volna meg a jegyeket, akkor 5-ünknek 70 000 forintba került volna, viszont gyorsan megnéztem a Klookon, és ott csak 48 000 volt, csak. Szóval nézzétek meg előtt a Klookon is, hogyha ide akartak jönni a jegyek árát, mert sokkal kedvezőbb volt, mint itt a helyi pénztárakban. Úgyhogy már megjöttünk, és már a beltéri részben vagyunk, kipróbáljuk a játékokat. Like I'm staring down a gun, it's so cold without you here. Cause your love was the sun. When did we change and stop having fun? Was it the first time I hurt you or the first time I let you hurt me? Patience is a virtue, but I wasn't giving any to the world. I'm Barack, but to you I'm Benny. Long summer nights, sipping on some Henny. When you look for a dime, you just end up with a penny. So I wasn't searching, but you found me. Didn't have to guess your feelings, you said them clear and loudly. Don't ever let it go, don't ever be outy. Feisty from the go, yeah, you were kinda rowdy. No one will ever know the things that you know about me. I do wanna trust you, but something won't allow me. Maybe I'm just insecure, maybe I'm just unsure, but I really need a solution, I really need a cure. I gotta change before it's too late. There's only so much time that you'll be willing to wait. I gotta make it happen, otherwise all that we were, all we will be will disintegrate. We tried and we tried for so long, so long. Why did you do me so wrong, so wrong? If you love me, come and find me. If you want me, come and claim me. Ez a szimulátor egész jó lett a végére. Tanyász, milyen volt? Mi? Igen? Azon kívül, hogy 40 percet kellett sorban állni, ez jó móka volt. It's well, distance and time, not on our side. Only you can truly tell what you're feeling inside. But when it's all said and done, my heart's in your hands, arms open wide. I promise you that I'm here if you're still by my side. Jó pofa ez a vidámpark, de ha eljöttek arra, azért készüljetek fel, hogy egy-egy attrakcióhoz órás, másfél órás sorban állás van. Van lehetőségetek Magic Pass-t vásárolni, amivel soron kívül föl tudtok menni az attrakciókra, azonban ezzel megduplázáltak a belépőt, szóval mi ezt most így kihagytuk 5-ünknek,
De ha esetleg ketten jöttök, akkor azt gondolom, hogy mindenképpen megéri, mert büdös életben nem juttak föl sehova. Szóval, ja. És igen, jó ez a vidámpark, de azért, ha tuti vidámparkot akartok, akkor Európában is van. Sőt, menjetek el egyszer Spanyolországba, Portoventurába. Az nagyon jó. Vagy Gardalandba. Vagy Mirabilandiába. Mi a helyzet, mindig élvezitek? Sorban állást is? Hát ez az, hogy még csak egyre ültünk föl, aztán elment már délelőtt. Na mindegy, a többiek kipróbálják ezt a játékot, én ezt kihagyom. És órák kérdése is be is fognak jutni. Tekereg itt a sor. De hát ez van. Míg a többiek várnak, én elszórakoztatom magamat. És ha Lotte World, akkor bizony itt van mellette a világ egyik legmagasabb épülete is, a Lotte Tower. Ha jól emlékszem, a világ 6. legmagasabb épülete. És most nem fogunk fölmenni, mert már a tavaszi utazásunk alkalmával fölmentünk oda a tetejébe a kilátóra, és nagyon szuper volt, úgyhogy ha a Vidám Parkban nem is jöttek el, oda mindenképpen menjetek föl, mert elképesztő kilátás nyílik Szöulra. És ahogy az Enszónál is mondtam, talán este érdemes, sötétedés után, akkor az igazi. Egy gyors riport, milyen volt a játék? Nagyon jó. Ennyi? Nagyon jó volt. Mint hogy leesett volna a fejem. Mintha? Leesett volna a fejem. Na, jól van. Mindent láttunk, szemben a Lotte World-del, mindennel. Vagy a toronnyal. Tetszett? Nem volt olyan Nagyon. durva, mint aminek tűnt. Jól van. Na, mehetünk tovább. Nézd meg a gyárat, jó? Jó kis autó. Színpadokon amúgy egész nap előadások, showműsorok vannak. Ha éppen nem a sorban álltok valahol, akkor vissza tudtok ülni egy picit. Nagyon jó pofa ez a Vidám Park, csak egy baj van vele, hogy büdös életben nem jut sorra. Most már több mint 2 órás sorok vannak minden játéknál. Úgyhogy szerintem mi is befejezzük, még egy picit körbenézzünk. Aztán tipli vissza városba a szállásra, vagy még egy picit körbenézzünk. Szóval nem tudom, hogy azért, mert szombat van, hétvége, vagy sima hétköznap is ennyien vannak, de azért ezek után kétszer is gondoljátok meg, hogy erre elmegy egy napotok Szöulban. Nyilván az az én véleményem. Az is lehet, hogy máskor alig vannak, de sok értelme nincs ennek a parknak. Ha csak nem vesztek Magic Pass-et. Akkor talán van.
Az van, hogy sajnos a mai napon véget ért Dél-Korea 2.0 utazásunk. Holnap repülünk haza, először Abu Dhabiba, aztán Bécsbe. És bizony nehéz szívvel hagyjuk itt ezt az országot. Nagyon hozzánk nőtt, jópofa emberek, lenyűgöző tájak, rengeteg látnivaló, úgyhogy remélem egyszer még visszajutunk ide, ha nem is a közeljövőben, de mindenképpen vissza szeretnénk térni. Mint azt a Busan videó végén is mondtam, most ez a nyár a munkáról fog szólni, Meló 1000-rel, aztán a legközelebb ősszel van egy túránk. Ha esetleg egy hosszú hétvége még így nyáron összejönne egy közelebbi célpontra, akkor lehet, hogy még lesz videó. Azt nagyon sajnálom, hogy a DMZ-s videó nem jött össze, sajnos nem tudtam videózni, illetve fényképezni, egy-két fényképezési pont kivételével, szóval az kuka lett, de mi azért meg tudtuk nézni, és ha valaki Szöulba jár, akkor mindenképpen javaslom, hogy menjen egy ilyen DMZ-s túrára, mert nagyon megdöbbentő, és ha jó guide-ot fogtok ki, akkor tök jó sztorikat fog mesélni, és tényleg nagyon érdekes. És pont ma olvastam, hogy azon a napon, amikor ott voltunk a zónában, sikerült átszökni egy észak-koreai civilnek a határon, ami azért megdöbbentő, látva azt a rendszert, illetve felszereléseket, haditechnikát, de le a kalap előtte, ezért az emberfeletti teljesítmény, még akkor is, hogyha valószínűleg nem azon a szakaszon tudott átszökni, ugye ez 250 km hosszú, szerintem azért valahol arrébb, de attól függetlenül eszméletlen. Nem is tudom, hogyan sikerült neki, és épségben átjutott Dél-Koreába, úgyhogy wow. És úgy utólag belegondolva lehet, hogy ezért volt ilyen a túránk, amilyen, hogy szinte óránként változott a program, hogy mit zártak le, mit nem, mit lehet megnézni. Lehet, hogy ez is közrejátszott, nem tudom. De mindegy is, ez az utazás most véget ér. Nagyon szépen szeretném megköszönni mindenkinek, hogy velünk tartottatok, és ilyen sokan megnéztétek ezeket a videókat. Azért csak nézzétek még, kövessetek minket, iratkozzatok fel a csatornára, lájkoljátok, és ha esetleg kérdésetek van, akkor kommentben ide írjátok meg. Ha tudok, akkor nyilván válaszolok rá. És akkor nincs más hátra, mint elköszönnöm. Sziasztok! Okay, let's go.